Ha valaki megígérné, hogy a jövő év is ilyen lesz, azt egyből elvállalnám, mondja Hegedűs János, a Nyíkincai Szerémség méhészegyesület elnöke. A száraz, meleg tavasz kedvezett a méhcsaládok fejlődésének, és az akác kivételével minden növény jól mézelt. Az évszázados tölgyerdőben szeptember elejétől virágozni kezd a borostyán, amiről további téli tartalékot gyűjthetnek majd a családok. Mivel lezárult a pörgetés idény, bírunk összegezni, ami a hozamot kaptáronként illeti. Meg vagyunk elégedve nagyon, ilyen átlag hozamunk nem volt, annak ellenére, hogy kimaradt az akác. Akinek jó családjaik voltak és nem rajoztak, elértek hozamot 45-50 kg-ot is kaptáronként, ami gondolom, hogy jó eredmény. A méz egy részét már értékesítették a méhészek, és a többiért is hamarosan jönnek majd a kereskedők, akik a tavainál alacsonyabb árat kínálnak az idei termésért. Még tavaly az akác például volt 3,30 €, az idén csak 2,8-at adnak, most kicsit felemelték 3-ra, az olajrepce mézetéhez csak 1,9-et fizettek, a napraforgó is így lesz, 2 euró, 1,9, tehát kevesebbet fizetnek, de hát több termet, és valahogy mégis akkor meg lesz a számítás, hogy érdemes méhészettel foglalkozni.